Kismilán keretszűkítés miatt hiányzik veszprémi részről. Közben pedig Tatai megszerzi a vezetést a második percben. Hölgyeim és uraim, Tatai József találatával 1-0-ra vezet a Veszprém. Suscsák lekészít, Kajtár lő. 1-1. Hölgyeim és uraim, Kajtár Májtás találatával kiegyenlít a Kecskemét. Nem láttam kristálytisztán, de úgy érzékeltem, mintha beleért volna egy hazai játékos. 2-1-re vezet a Kecskemét. Kajtár, lő! Kajtár 3-as. 3-1-re vezet a Kecskemét. És ott a szépítés. Tatai József. Ma már másodszor. Hölgyeim és uraim, Tatai József találatával 3-2-re szépít a Veszprém. Friedrich. Lux. Rigó! Gyerünk, Titi! Ház Benjamin találatából 4-2-re vezet a Kecskemét. Lux vissza Tatainak középre, ott van még a labda. Ott van Gavrilovics! 4-3! A végeredményen nem lehetek elégedett. A második félidei teljesítménnyel, illetve az akarattal elégedett vagyok. Az első félidő az nagyon-nagyon csúnyán szólva azt kidobhatjuk a kukába, mert egy-két játékosnak a teljesítménye, a hozzáállása az nem méltó ez a városnak a címeréhez. Tisztelet a kivételnek, vannak játékosok, akik a térdükön csúsznak és ömlik a térdükből, az órukból a vér, mert mindent megtesznek azért, hogy ez a csapat sikeres legyen. Van egy-két játékosunk, akinek beesik az eső az orrába, és azt gondolja, hogy 50-60%-os teljesítménnyel is itt fog tudni majd játszani a következő szezonban. Ha ezen nem fog változtatni, akkor biztos vagyok benne, hogy változtatnunk kell majd a keret összeállításán is, de nem kell, hogy ennyire ledorgáljak mindenkit. Mármint most itt előttetek, nagyon-nagyon mérges vagyok, de ez legfőképp az első félidőnek tudható be. Még egyszer mondom, hogy a második félidőben, aki pályára lépett, az megtett mindent, csak nem tudom, hogy miért kell egy ilyen erős csapatnak 20 perc előnyt adni.